fog eldőlni a sorrend. Két korosztálynak ugyanazok hozzáják szabályokra, tehát legyenek a pálya, 3x2-es kapura, 2x10 percet játszhatók 5+1-es létszámmal, természetesen flash nincsen, baldobás, tehát nem dobáson oldalról, hanem lakosan húzzuk játékban, lehetőleg ne álljuk a játékban tudja hozni a labdát, illetve ugye szögletodás van, lakosan is van, mindkettőben észtékelni, ha bármi kérdés van, nyugodtan szóljatok. Mondom, az 11-es csapat itt fog játszani. Ha valahol lenne az ezzel a kettő ember, akkor valamelyik beszállt, de hát csak abban, hol a labdát már megköszönjük, de nem lesz baj.